Egy másik téma az egyházak és a papság. Hatalmas nagy viták folynak, hogy a vallásosok és a kevésbé vallásosok vagy ateisták, olykor ezotérikusok között, azt mondja, hogy az egyes vallások között is, mert az ateisták támadják az egyházakat, hogy a nép butítói vallás, a nép ópiuma, homoszexuális papok, pedofil papok. Aztán aki már egy kicsit közelebb áll a valláshoz, vagy legalábbis hisz Isten létében, az azt mondja, Isten és ember közé állnak, lelki terrorba tartják a népet. Persze a másik oldal pedig úgy látja, hogy akik a vallásoknak a gyakorlói, hívői, hogy istentelenség, a sátán támad az ateistákon keresztül, ellen kell állni neki, küzdeni kell, a Szent Atya kinyilatkoztatta, és az egyház nélkül mi lenne az emberekkel, és ugye véget nem érő viták folynak. És engem is megkérdezett valaki, hogy mi a véleményem erről. Szerintem jó vagy rossz. És aztán azt mondtam, hogy hát szerintem se nem jó, se nem rossz. Amikor kisgyerek voltál, és a 3 kerekű bicikliről átálltál a 2 kerekű biciklire, akkor apukád, mielőtt még eljött az a szakasz, hogy ugye szaladgált utánad, és egy bot lógott ki a bicikli végéből, 2 oldal támaszt szerelt a biciklire, amelyik kicsivel a föld fölött volt mindkét oldalon, amivel tudtál a 2 keréken is biciklizni, de hogyha netán megbillentél, akkor az oldaltámasz megfogta a biciklit, hogy ne dőlj föl vele. Na most az a gyerek, aki az oldaltámasz nélkül fölborulna a biciklivel, az a gyerek áldja és dicséri azt az oldaltámaszt, mert az neki létszükséglet. Az a gyerek, aki már tud biciklizni a támasz nélkül, annak meg csak felesleges akadály, annak túl kell lépni rajta. De az oldaltámasz se nem jó, se nem rossz. Ugyanígy annak az embernek, akinek nem sikerül önmagában kiépíteni az Istennel való kapcsolatát, annak egy nagyon jó segítség az, hogy elmegy egy templomba, ott szentek szobrai vannak, föl van festve még Isten is, ugye, ami egy Isten káromlás, és bálványimádás, és a Michelangelo képén Isten és Jézus le van festve, pedig tiltott az Isten ábrázolást, ahogy papok, hogy térdet kell hajtani, áldozni kell, be kell menni egy ilyen kis fa dobozkába, és ott térdre állva egy rácson keresztül el kell mondani, hogy ilyen és olyan bűnöket követtem el. Tehát annak ez egy csodálatos, jó, mankó segítség ahhoz, hogy megélje az Istennel való kapcsolatát. Aki pedig túl van már rajta, az pedig közvetlen kapcsolatban online van az Istennel, és annak meg nincs szüksége az, hogy a vasárnapi szentmisére eljárjon. Tehát nem lehet azt mondani, hogy az egyházi intézményrendszer jó, és azt se lehet elmondani azt, hogy rossz. Akinek szüksége van rá, az vegye igénybe, akinek meg nincs szüksége rá, az pedig nem veszi igénybe. Ennyi. Nagyobb téma és más problémakör az, hogy végső soron azt mondja a népnyelv, hogy az alma nem esik messze a fájától, de azért a kereszténységnek ezt azért kicsit sikerült megvalósítani. Nem az alapító tanítását tanítják, majd ezt ugye ki fogom ragozni jobban egy külön témában a Biblia kapcsán, de ugye hát Jézus örömhírt hirdetett, Jézusnak úgy kellett menekülni az emberek elől, már sokszor csónakba ült, mert már majdnem agyonnyomta a tömeg a parton. És ma a kereszténység lasszóval fogja a papokat, lasszóval fogja az embereket, óriás plakáton hirdetik magukat, tehát itt valami nagyon nem stimmel.
nem az alapító tanítása szerint élünk, és bizony nagy igazság, hogy amint egy eszme intézményesül, akkor meghal. És az eszme hát fölfedezhető még romjaiban, de az egyháznak megújulásra van szüksége. Hát ennyit az egyházakról és a papokról. Sziasztok!